vendégeink is vannak mellettem. Mocsai Lajos szövetségi kapitány. Mellette Fekete József, Csongrád megye kézilabda szövetségi elnöke. És mellette Éliás Gábor, a Magyar Kézilabda Szövetségi versenyigazgatója. Nagyon szimpatikus csapatot láttam, egy jó közösséget, és ha sikerülnek azok a tervek, amely jövőre vonatkozóak, akkor én azt gondolom, hogy az NB1-ben egy hosszú távú jelenlét és egy sinekes szereplés várható. Milyen jó tanácsokkal tud szolgálni a lányoknak a következő szezonhoz az NB1-ben? Mai napra csak azt mondtam, hogy ünnepeljenek egymás közt. Nagyon jól, de sok tehetséges embert láttam. Nyilván az ember NB1 az egy más színvonal, hiszen láttuk, hogy a tavalyi 10 pontos győztes csapat is most kiesik, hogy a szegedieknek föl kell fegyverkeznie. Úgy látom, hogy a védőfal jelentős részben meg lehet. Támadó játékban is sok szép dolgot láttam, de ott a pozíciónkénti két emberes megerősítésre a szebb szükség van, de hogy vezetőket hallottam. Jó úton alatt. Aron Andrát és Imanobo Andrát kérdezem, a csapat rangidősét és legfiatalabb tagját. Először is hagyj kérdezem meg, hogy volt-e már ilyen élményben részetek? Nekem még nem volt, kézilabdázásban legalábbis nem volt, és úgy gondolom, hogy ez az a pillanat, ami meghatározza az eddigi pályafutásomat, és feltehetem a pontot az íre, és úgy gondolom, hogy nem is lesz több ilyen alkalom az én életemben, hogy ilyen bajnok csapat tagja lehetek. Nagyon hálás vagyok az összes csapattársamnak, az edzőimnek, a szüleimnek, a férjemnek és a gyerekemnek, mindenkinek köszönöm, aki támogatott abban, hogy ebbe a csapatba játszhattam, és hogy ilyen szuper eredményt értünk el. Köszönjük szépen! Gratulálunk, és Aron Andit is kérdezem, milyen érzések kavarognak most benned? Össze kell szedni a gondolataimat, mert tombolok belülről, tényleg azt mondom, annyira nagyon örülök, nem volt még alkalmam, hogy bajnok legyek, és ugyanúgy, mint ahogy a csapatkapitányunk Dobó Andi elmondta, hogy ez volt szerintem ez az első, remélem, hogy nem az utolsó, mert fiatal játékos vagyok, ezt én 19. életével fogom betölteni az idén, és úgy gondolom, hogy még én is, meg a csapat is szeretne följebb jutni. Én is ugyanúgy azt mondom, hogy köszönöm mind az edzőmnek, és főként a családomnak, hogy támogattak, és mindenkinek tényleg nagyon köszönöm. És sok sikert a csapatnak, meg a csapatkapitányunknak, Dobó Andreának. Igen, én azért mondtam, ugye, hogy nekem valószínű már nem lesz ilyen, mert ugye én már 34. életévemet betöltöttem. A fiatalság... Nem látszik. Nem látszik. Köszönöm szépen. A fiatalsági a jövő, ő előttük egy nagyon hosszú út áll. Én a jövő évben azért még a csapat mellett leszek, és remélem, hogy a játékommal tudom azért sikeressé tenni a szereplésünket. Marosán Gyuri a legnagyobb király. És nagyon szépen köszönjük tényleg mindenkinek. Köszönjük, nagyon boldog vagyok. Gratulálunk. És köszönöm szépen édesapámnak, Dobó Károlynak, nagyon szeretlek. Kék a haja, arca csupa derű, Marosán Gyuri-re nézem most. Ezt látom, milyen érzések kavarognak benne, Gyuri? Nagyon jó érzések. Ezt mondtam, hogy fantasztikus, tehát ezt a napot meg kell élni, ki kell élvezni minden pillanatát. Nagyon sokat tettünk, ezért én nagyon örülök. Nem tudom, hogy voltam-e valaha életemben ennyire boldog, mint most. Gratulálok az egész csapatnak, mindenki hozzátette ebbe az évben maga puzzle darabját. Köszönöm a vezetőségnek, de nem szeretnék senkit ki, hogy nagyon sok ember rakta oda azt a puzzle darabot, ami ez a sikerhez kellett. Mindenki végezte a dolgát. Úgy gondolom, hogy ez reggelig fog tartani, megszáradni nem lesz időm. És én személy szerint pedig köszönöm a szüleimnek, hogy ez a nap létrejöhetett, a támogatásokat. Köszönöm mindenkinek mindent, és várjuk szeretettel jövőre a világ legerősebb bajnokságába a nézőket, a szurkolókat. Bízok benne, hogy jövőre is sikerül szórakoztassunk. Jövőre a sportcsarnokban. Így van, folynak tárgyalások, én úgy hallottam, hogy előre haladottak a tárgyalások. Az a kézilabda szentélye Szeged. Közben ilyen egy bajnoki csapatnak a hangulat, ez azt hiszem belejárója, és természetes.
A jövőt illetően gyanítom, még nagyon sokat fogunk hallani a csapatról, érdemes lesz figyelni. Mi az az első munka, amit majd most az ünneplés után tesztek? Hát folytatjuk, mert az jövő héten még edzünk, van egy bajnoki mérkőzésünk, utána a pihenés, nyilván a játékosoknak, nekünk még a háttérben vannak munkáink. A legfiatalabb játékosom. Kületszarától is kapott egy kis locsolást a bajnok csapat edzője. Ő volt a csarnokban, tehát kifejezetten jól esik. Kérjük, hogy legalább a technikát kíméljétek meg egy kicsit. Azt hiszem, Marosány Györgyöt elvesztettük. Milyen dolga? Visszakaptuk Marosány Györgyöt. Ezt is, tehát az a szép ebben, nem? Ezt is élvezem, és ez is megéri. Fantasztikus pillanatok ezek. Imádom a lányokat. Gyönyörű. Nem találok szavakat tényleg. Milyen érzékenyülök, és azt nem szeretnék a kamerák előtt. Történelmi pillanatok bizony. Itt van most már velünk a csapat klubelnöke is. Kék hajjal szintén, ahogy megfogadták. Milyen érzések vannak önben? Nagyon nagy öröm ez számunkra. Amikor évelején indultunk, pont a kék hajból eredően nem gondoltuk, hogy ilyen nagy sikerünk lesz év végére. Szerencsére és a lányoknak, meg az edzőnek köszönhetően mindez sikerült, és most kezdődik egy komoly munka, hogy tovább tudjunk lépni, és az NB1-be tudjunk indulni. Gyurit már próbáltam fogadni, hogy majd ennek milyen, mi lesz az első fázisa, az első munkafolyamat, amibe belekezdenek majd, hogyha lezajlik a bajnokság, ezt elárulja nekünk? Természetesen egy picit azért a csapatot meg kell erősíteni, ahhoz, hogy az NB1-ben tudjunk indulni. Ebben a tárgyalások már igen előre haladottak, valamint szponzort kell keresnünk, hogy még anyagilag is teljesen biztos lábakon álljunk, és ne, már korábban is említettem, ne átszálló jegyet váltsunk az NB1-be, hanem egy stabil NB1-es csapata legyen Szegednek. Ez Mocsai Lajos is adott néhány gondolatot az imént interjúban, és mi is azt kívánjuk, hogy ez az álom, ez folytatódjon, és amit terveznek, az valóra váljon. Köszönjük szépen! Thank you.